Erdély, Székelyföld gyors iparosításakor a 70-es és a 80-as évek elején több nagy gyár is felépült Sepsiszentgyörgyön, Csíkszeredában, Kézdivásárhelyen. Ezek a települések túl kicsik voltak, hogy feltöltsék munkással ezeket a kommunista óriásokat. A román kommunista párt nem véletlen. Kiadta az ukázt, hogy hozzanak embereket Moldvából és töltsék fel a gyárakat. Ezekben a székely kisvárosokban így megnőtt és megváltozott a lakosság összetétele. Abban az időben a háromszéki kommunista elit nagy része még magyar volt. Egy sepsiszentgyörgyi városi legenda szerint ezeknek egy része nem hivatalosan összefogott a helyi értelmiséggel és néprajzkutatókkal, belekezdve egy veszélyes játékba. Ha már embert kell behozni, akkor hozzanak csángókat, hiszen azok magyarok, így legalább 2 legyet ütnek egy csapásra, a parancsnak is eleget tesznek, és a csángókat is megmentik a Moldvában szintén felső parancsra elindult durva asszimilációtól. Ennek a jelenségnek, vagy ha úgy tetszik, városi legendának próbáltunk a végére járni. Hogy létezett-e egyáltalán? És ha igen, akkor mekkora sikerrel jártak? Mert azt tudjuk a történelmi adatokból, hogy ebben az időben rengeteg moldvai magyar került ezekbe a városokba. És azt is, hogy ezeknek egy része inkább itt románosodott el, nem otthon. A székelyföldi és a moldvai magyarság egymásról tudott, évszázadokon át volt kapcsolat közöttük, volt átjárás is, mozgás is volt kettő között. Természetesen a 20. század második felében Moldvát hamarabb iparosították, és akkor nagyon sok háromszéki csík átment moldvai korábban iparosított városokba. Amikor 68 után Csíkszeredát és Szentgyörgyöt, Kézdivásárhelyet is iparosították, akkor a moldvaiak sorában katolikusok, csángók is jöttek át. Tehát volt egy spontán része is ennek az áttelepedésnek. Megérezték azt, hogy itt van lehetőség, egy új lehetőség. Amikor az 50-es években székelyföldi tanítók oktattak Moldvában, 50-es évek kellős közepén, akkor olyan kapcsolatokat alakítottak ki, amelyeket később is, 1968-72 után is használtak a moldvai csángók. Ebben a folyamatban Veres-előtt, aki moldvai járó ember volt, tehát szerette a moldvai kultúrát, továbbá Seres András is, közvetítettek ők is. Segítségükkel, konkrétan tudom, jöttek a moldvai csángók. Olyan mítosz is megfogalmazódott, hogy háromszéki gyáraknak, a Szentgyörgyi Imasának, Jájának, a Kézdivásárhelyi csavargyárnak, a szigetelőgyárnak Moldvában képeztek ki teljes osztályokat. Én ezekről nem tudok. Dokumentummal eddig senki nem igazolta azt, hogy Moldvában képeztek volna ki fiatalokat, utána pedig kihozták volna. 45-46 után a Magyar Népi Szövetség azt hitte, a maga hülyesége tükröződik ebben, azt hitték, hogy a demokrácia kora eljött, és akkor Moldvában magyar oktatást próbáltak létrehozni, és népdalgyűjtő csoportok mentek oda. Na most 48-49-ben létrehoznak a történelemben először egy oktatást a csángóknál, magyar oktatást, melyik helységben teljes iskola nyílt, melyik helységben csak órákra vezették be a magyart, és akkor jó romániai hagyomány szerint ezt úgy orvosolta a párt és az akkori hatalom, hogy a szülőkhöz jártak, hogy iveket írjanak, hogy nem akarják magyarba adni a gyerekeiket. Este állott meg a kicsi autó a kapuba, reggel engedtek, és reggel 4-5 között hozták haza. Azt sértett, hogy én magyarul tudok.
Diószénben a Szeret túlsó partján nyári Szent János napi búcsúban vettem részt. A fiúk megkérdezték, hogy hova valósi vagyok. Egy filmet cseréltem ki a fényképezőgépemben, mellém ültek, jeleztem nekik, hogy honnan jöttem, és azt is elmondtam nekik, hogy tanár vagyok, a Kézivásárhelyi Csavarlizomban oktatok magyar. Én mikor tanító lettem 56-ban, kérem szépen, a falunak 90%-a csak a nevét tudta leírni. Analfabéták volt. 10%-a elvégezte a 4 osztályt. Voltak olyanok is, akik keresztúron elvégezte a magyar tanítóképzőt, például Forszádi Jenő, és román lett belőle, visszament és románul tanított. Akkor megmondtam egyszer neki, mit keressél a magyarok között, te román, nagy román lettél most már. Hát mi románok, milyen román? Mondom, a szüleik nem tudnak románul, és te mondod, hogy román vagy? Mert én megmondtam nekik szemtől szembe. És román, de már most román ezt, elszállított. Első, második, harmadikat magyarul végeztem például, 4. románul. Kérem szépen, egymás után küldték a magyar tanítókat, tanítottak egy 2-3 hónap is, mentek el, megint küldtek más, és akkor milyen tanítás, kérem szépen. Aztán így elvégeztem a 4. osztályt, az románul osztály, mikor felkerültem Luizi Kalogorba, Luizi Kalogorra románul, 5-be, aztán ott Bodnár Endre, az sorkán megállott ott románul. Aztán neki köszönhető Bodnár Endrének, hogy sokból, hogy meglétesült a magyar tanítóképző Bákóba. De viszont még voltak a körülmények is. Féltek Sztolintól. Sztolin, hogy meghalt 53-ba, vége lett. Ősszel szeptember 15-én egy osztályra való gyerek Tarisznyásaktól, Szülőstől ott voltak az iskola bejáratánál a gyepen, és kezelni kellett a helyzetet. Aztán a csavargyárnak az igazgatója, Jakabos Csaba kért a Témipari Minisztériumtól egy témforgácsoló vagy lakatos osztályt, erre pontosan nem emlékszem, és a fiatalok ott maradtak. Az ilyen migrációban, mozgásokban olyan családokból származó fiatalok vettek részt az én információim szerint, akik magyarul tudtak, vagy a családjukban a magyar identitásnak volt gyökere. Mikor én kezdtem első osztályba járni, akkor muszáj volt románul beszélgessünk az udvaron az iskolába, és akkor annyira átvették most a csángok, igen, a románt, hogy nagyon ritkán kapsz valakit, aki pláne az én falumba, Diószénben kicsien beszélnek magyarul. Az öregek kihaltak, vannak olyan családok, még igen beszélgetnek, de legtöbb nem. Édesanyámék, mikor mentek templomba, akkor magyarul mondták a misét. Édesanyja nagyon kicsit tudott románul, ő legelőre azt hiszem magyar iskolába járt, egy osztályt, kicsit is járt, akkor volt magyar nevelőnéni. Na de akkor, mikor mentünk iskolába, én is mikor mentem legelőre, annyit tudtam mondani, hogy románul mama és tata. Na és akkor kellett abból a percből, nekem csángó tanárom volt, aki itt végzett iskolát. Nekünk előre mondta csángó, és akkor fordította le románul, és akkor ugye jöttek a román tanárok, és akkor eltiltották az iskolában, nem volt szabad már beszéljünk csángul. Otthon igen mezőn, gyermekek közt családban bár, de az iskolában már nem volt szabad. És akkor nem szabad. Ma hónap, évek után eltelt, akkor ott volt a legnehezebb, mikor mentem iskolába, és nem tudtam románul. Úgyhogy volt sokszor itt mondják nekem, hogy mennek a gyermekek iskolába, és nem tudnak románul. Én ezt nagyon jól tudom, én átéltem. Például, mikor én 7-et elvégeztem, abban az évben jöttek gyerekeket keresni a középiskolába.
középiskola, szakiskola, mind ezekbe az iskolákba, mert jól tudták, hogy a szegény ember Bákóba küldi a gyermekét, de nem küldi, mert nincs pénze. Ahogy elvégeztem itt Klézsén a 7 osztályt, hát azon a szinten jól végeztem 4,50-nel, de a tudásom, én szégyellem mondani most is, de mikor Sepsire kerültem, ordítani tudtam volna, hogy hol állok a tudásommal. Ma is szégyellem. Szégyellem, de hogy mennyi akarat volt bennem, este, mikor hazamentünk a mise után, miután kihirdették, hogy keresnek tanulókat, akik Székelyföldön szeretnének tanulni, mikor leültünk vacsorázni, édesapám összenézett édesanyámmal, megkérdezték, hogy te szeretnél-e menni tovább iskolába? Hát mondom, én Bákóba jártam. Felvételiztem a tanítóképzőbe. És első, hogy hívják, visszautasítás, a zene volt akkor az első próba. Nem volt hallásom. És akkor rátettek, hogy énekeljek el valamit gyorsan, úgy elénekeltem valamit, és azt mondták, köszönjük szépen, majd jövőben még próbálhatok. Ez volt nekem az elhatározásom, hogyha nem sikerül, ha találnak valahol egy olyan iskolát, egy magyar iskolát, mert arra vágytam, én is első, másodikat magyarul tanultam az iskolába, magyar iskolába jártam, utána harmadik és negyedikbe csak délutánonként egy-egy, vagy órák után egy-egy magyar óra volt. És így aztán akkor mondtam édesapáméknak, hogy én igen, elmennék. De van-e lehetőségük, hogy fizessenek? Mind a ketten intettek, hogy nincs. Az biztos, hogy olyan moldvai csángó emberek, akiknek egészségügyi problémáik voltak, vagy éppen tovább tanulási szándékaik voltak, megkeresték Veres Elődet, és az ő támogatásával próbálták problémáikat megoldani. Vörös Előd egy nagyon nyitott és kommunikatív, barátokkal, állandóan körülvett figura volt, aki nagyon-nagyon szeretett anekdótázni. Volt egy anekdótája, ami mindenképpen, ahogy én őt ismertem, valószínűleg az ő bohém egyéniségéből fakad, hogy az igaz kellett legyen. És pedig a következő történet. A 80-as években ő, mint volt újságíró, később ugye a munkaügyi hivatalnak és a nyugdíjosztálynak, mint munkatársa, egy pártgyűlésen, egy kötelező pártgyűlésen vett részt. És ezen a pártgyűlésen ugye különböző direktívák mellett elhangzott a következő javaslat is, mégpedig az, hogy Moldvából kellene munkaerőt toborozni. Vörös Elődnek ekkor az jutott csak eszébe, abban a szundikálós délutánban, hogy felszólaljon és jelentkezzen, és a kérdés a következő volt. Elvtársak, mindegy, hogy melyik faluból?
A válasz az volt, hogy igen. Onnantól kezdve mentek Moldvába, és az ismerőseik, falustársaik köréből igyekeztek munkaerőt toborozni a háromszéki, székelyföldi gyárakba, textilgyárba, jájába, hasonló intézményekbe. Vittük egymást, hogy tanuljunk iskolátot, mert könnyebb volt tanulni Argyalba, mint Moldovába. Azért, mert ültünk az internátba, és akkor ott meg volt mindenünk. Mert mondjam meg az igaz, itthon szegények voltunk. Sokan voltunk, sok testvérek voltunk, mi voltunk 9 testvér, én vagyok a legnagyobb, és a legkisebb 45 éves. És akkor muszáj volt, hogy elmenjünk, tanuljunk valahol ott, hol a szülők ne fizessenek. Volt kontraktunk csinálva, és ott ültünk az internátba, vagy ettünk, aludtunk, adtak mindent ott, és akkor azért mentünk oda. És nem csak mi, hanem mindenki csak azért ment oda tanulni, mert könnyebb volt tanulni ott. Mondtam édesapáméknak, hogy én igen, lehet, hogy elmennék. De 6. gyermek voltam a családban, a legkisebb. Ez befejeződött a beszélgetés erről a témáról, többet nem szóltak egyet se nekem, nem mondtak semmit, nem tudták, hogy mit is mondjanak, mire biztosanak. Én este lefeküdtem, ők is lefeküdtek, közben felébredtem, és elévettem egy tarisnyát, beletettem az ünneplő ruhámat, és egy másik akármilyen ruhába felöltöztem, 4 órakor felkeltem, és irány a hegyen keresztül, Kákován, Bolcseszkón keresztül, a város szélibe, ahol volt a katonaság. Igen. A mai kórháznak a háta mögött. Ott volt a találkozás, autókkal voltak jövel, ilyen födött kamionokkal, 2-vel, és én azt addig mentem gyalog, 7 óra el volt múlva, és akkor érkeztem be Bákóba, és ott még senki nem volt, csak a sofőr. 8-9 között úgy elvigyázkodtam, és nem távol egy olyan 100-150 méterre édesapám. Úgy jött gyalog, de úgy jött. Mikor megláttam, azt se tudtam, hogy elbújjak-e valahová, vagy inkább beszélgessem meg vele a dolgokat. És így történt, hogy én édesapámhoz oda mentem, édesapám jött szembe, én mentem szembe vele, elbeszélgettünk, és azt mondja, Rózsa, hát te vagy az utolsó gyermek a házba. Mi benned bíztunk. Merre akarsz menni? És mondom, Sepszentgyörgyre. Vagy Csíkszeredába. Azt mondja, akkor én is elkísérlek. Miután elindult volna, felszálltunk az autókba, hát padok voltak ugye tével, akkor időben. És egyszer édesapám azt mondja, hogy szóljatok a sofőrnek, ne induljon el, mert anyád is jön. És hát tényleg édesanyám is jött. Szóval kisírta a szemeit, mire odaírt, hogy én sem tudtam egyebet csinálni. Csak mondtam, hogy nem meghalni megyek, mámi, hanem én megyek iskolába. Tudja merre? Csíkszeredába, Somjóra, ahol van Somjó, vagy Sepszentgyörgyre. Megölelt, azt mondta, a Jóisten adjon neked szerencsét, de nekünk a fél szívünket elvitted. Én nemzetem zsidó népe, te ellened mit vétettem, hogy tőle tollat szenvedtem.
felelj megint már én nékem. Én tégezett Egyiptomból, kiosztalak nagy rabságból, te engem kádvás házamból, kivittél a szent városból. Egyiptomban kimentem bán, nyilást tettem a tengerben, te mellemet megnyitottad, láncokból vére mondhattad. A pusztában nyitottalak, és manával tápláltalak, engem a péval ítottál, mérgás ecet már kínáltál. Tehát ami nekem nagyon fontos ebben a csángó áttelepedési történetben, hogy apám egy nagyon-nagyon erős kapcsolatot ápolt különböző falvaknak egyes vezető, erős identitású, erős magyar identitású családaival. Ilyen volt Klézsén a Hodorog család, Hodorog Luca nénihez és az ő rokonságához nagyon gyakran jártak. Az ő unokái közül Seres Andrással ők megkereszteltek egy gyermeket. Luca néni gyakran járt Szentgyörgyre, és gyakorlatilag egyik fajta összekötője volt ennek az idetelepítési folyamatnak. Ő toborozta azokat az embereket, akiket már jelenlét híján mondjuk édesapámék nem tudtak meggyőzni abban az időszakban. És ugyanilyen emberek voltak Klézsén, Pusztinán, Lujzikalagorban, Lészpeden, és jöttek sorjában azok az emberek, akik itt, ha megálltak az ajtónk előtt, akkor én kamaszként azt tapasztaltam, hogy egyszer csak csengetnek, kinyitom az ajtót, és kérdem, hogy kit keresnek. És mondják, hogy keresztapámat. Hát én ennyi keresztgyermekre soha nem számítottam, hogy apám egyszer elment Moldvába egy keresztelőbe, és aztán megtudtam, hogy számtalan, több 100, vagy akár 1000 keresztgyermeke volt neki, akinek igyekezett a gondját viselni a többiekkel együtt, akik itt helyben egyengedték az ő sorsukat. Azokat az embereket, akiket kint ebbe a fajta munkába beszerveztek, többek között Hodorog Luca nénit is, megfélemlítették a hatóságok, tehát a Securitate nagyon sok alkalommal fenyegette őket, sőt volt olyan is, amit nekem későbbiekben édesapám is mesélt, illetve Pozsony Ferenc néprajzkutató professzor kollégánk is elmondta, hogy igenis Luca nénit házkutatás során megverték, megfélemlítették, elvették az imakönyvét, elvették azokat a magyar nyelvű könyveket, amik a birtokában voltak. Neki a testvérének, a húgának, az egyik fiának keresztszülei vagyunk, vörös elődékkel. Bordás Misikének, aki most 40 éves, de azóta se láttuk, csak a keresztelőkor láttuk. Éppen akkor érkeztünk Klézsére, amikor őt keresztelték, és Luca néni jött szembe, hogy jaj, nincs komájuk az ő testvéreiknek is, most akarják keresztelni a gyermeket, és nem vállaljuk a komasságot, a keresztséget. És akkor mondtuk, hát de, hogy nem. 6. gyermek volt, ha jól emlékszem, Misike. És így összekomásodtunk. Vörös előd is a feleségével volt, és András is velem együtt voltunk. Hát ott szerencsére nem volt gond, hogy katolikusok, de azért a plébános beírt keresztülőnek minket. Nekünk nem volt soha az a gondunk, hogy miért megyünk. Luca néninek volt gondja azzal, hogy miért jön ide a táncházakba. Mert szeretett jönni, ugye egy énekelt, és jól érezte magát, vidám asszony volt. Viszont volt olyan alkalom, amikor valahonnan értesültek, hogy ő készül kijönni a táncházban, nem tudom, Csíkszeredában vagy Szentgyörgyön volt akkor éppen. És a rendőrök mentek a buszmegállóba, hogy leállítsák, hogy ne jöjjön el. És akkor ő fogta magát, átment Forrófalvára,
és ott ült fel az autóbuszra, és úgyis eljött. Vagy volt olyan, hogy fenyegetőztek, hogy na, veszik vissza a pártkönyvét, mert párttag volt. És akkor ő kivette a pártkönyvét, és azt mondta, tessék, itt van, én visszaadom nektek. Tehát helyén volt az esze Luca néninek, tudta, hogy miért, neki miért többet. Drága öregasszony volt, sok kurjantást tudott, sok mesét tudott, tehát nagyon szórakoztató volt. És mindig csodáltam, mert nagyon nagy volt az igazságérzete és a becsületérzete ennek. Tehát a becsületet mindig többre nézte a pénznél. Mikor megtörtént az, hogy elkoptak a rendőrök, hogy összeszedték az egész könyvek, mindent összeszedtek, akkor ő bolyba került velük, elégették az udvaron, ott minden könyvét elégettek ott. Neki az volt a probléma, hogy meg volt tiltva, ne menjen ide-oda, ide-haza volt, hogy sok hazúról nem szabadott elmenni neki, azért ő elszakadt Kolozsvárra, Marosvásárhelyre, Szentgyőrre, mert akkor egy tiszt nem jött el egy nap kettőn, mert ott őrizetben volt otthon. És ő úgyis elszakadt Kolozsváros, mindig reménykedtem neki, ne menjen anya. Ne menjen, mondom, már elkopják valahol. Nem busulom, én azt mondtam. Hát felszállt a buszros, elment Bakóba, és felszállt a vonatros. Takárta. Nagyon nagy szíve volt. Én ezt nem tudtam volna megtenni, de akkor sokat veszekedtem vele. Veszekedtem, hogy annyit, hogy fejem is fájt. Hogy lehet, mondom, hogy elmenem hozunos, ha állja valaki Bakóból. Én mit mondok? Mert engemet is hívtak azért. Dolgoztam egy gyárba, ott műtrágygyárba. Reggel 7 kijöttem szolgálatból, ha éjszakás voltam, akkor reggel kellett menjek oda a rendőrséghez. És ezek a viccek nem voltak jók, szépek. Hát őt, mikor bírósághoz vitték, akkor azt kérdezték, hogy nem, hogy ez miért volt, miért így, miért úgy. Azt mondták, hogy állott az országot, úgy tették, mint politikus. Úgy tették, hogy mint politikus állott az országot. Volt egy pap itt, egy plébányos, abban az időben az is azt mondta, hogy neked anyád politikus volt, állott az országot, neked hogy tetszik? Azt mondja, hogy állott az országot, édesanyád. Hát hogy adja el, mondom, az országot? Azért, hogy egy zenét hallgattak, egy éneket? Mert ezek voltak a problémák, nem egyebek. Énekek, táncok, mesék, ezek voltak az összes dolgok. Többet elfelejtettem, mint hogy emlékezzem róla. És amiről emlékezek, azt nem szeretem, hogy tovább jártos, de szállatokat, az semmit se ér, ha nem lehet bajba keríted magadat. Én szélén beírtattalak, szép esőkvel öntöztelek, te rossz gyümölcsöt teremtél, lotrok közé feszítették. Égig felmagasztaltalak, téged bölcsön tartattalak, te pedig főzeg meg olasztal, és gyalazva ragolmaztal. Én nemzetem zsidó népem, te bennád mit cselekedtem, talán mit vétettem, felállj meg mostan én nékem. Munde leggere, sono a
hogy ismerték meg Szeres Andrást igazán. Ide kerültünk az iskolába, és mikor mi ide kerültünk, ő megtudta, hogy itt vannak csángok a textiliskolába, akkor jött és felkeresett minket, és akkor segített rajtunk, hogy megtudta, hogy tudunk énekelni, érdeklődött rólunk, hogy énekelünk, kitől tanultuk, és akkor elmondtam, hogy édesanyámtól, nagymamától, az öregektől otthon. Na, és akkor vitt minket, hogy énekeljünk, úgyhogy voltunk rengeteg falun énekelni. Aztán még Jászba is voltunk, de ezt mind ő intézte. Elkár hazat, lélek vagyok én már, míg pakolba sem lelődöm meg én már. Piros alma, ha lesik a sárba, ki felveszi, nem veszi fel hiába. Én felvettem, megtöröltem a sártól, s elbúcsúztam az ingen Jeruzsámtól. Azután kezdődött a nehéz élet, majd egyszer úgy emlékszem vissza, hogy jöttem haza a gyárból, 80-ban már nem emlékszem jól. És akartam vásárolni, be akartam menni egy üzletbe, és tiszta üres volt az üzlet. Olajat kellett volna vegyek, az volt egy legnagyobb meglepetés, hogy itt nincs az üzletben semmi. Na, azután kezdődtek azok a menetek, amit mindenki tud, hogy nehéz élet. Nehéz volt. Nagyon nehéz volt. És akkor nehéz volt mindenkinek. És nagyon jól kijöttünk. Mindegyikkel a gyárban, a munkatársainkkal, rengetegen dolgoztunk vegyesen magyar-román, ezt is el kell mondjam. És olyanok voltunk, mint a testvérek, elosztottuk a szeletke kenyeret, nem számított, hogy ő magyar, s a másik román, vagy másik miféle. Itt tanultunk meg kicsit magyarul. Itt már minden szavak tudják maguk is, hogy nem találnak a csángói a magyarokkal. De annyira jól kijöttünk, és olyan fájnak voltak velünk, úgyhogy nem volt semmi probléma. Ki meg akart tanulni, és akart magyarul beszélgetni, lehetett. Pláne nekem volt egy olyan munkatársam, olyan fájn volt, valahol itt laktak a 14-esben, aztán Leánkák mama is mondták neki, úgy halt meg, olyan volt, mint egy édesanyám, kicsivel nagyobb volt tőlem. Erősen fájmos, örökké mondott magyarul, viccelt velem, és akkor voltak olyan szavak, amit nem értettem. És akkor mind kérdeztem románul, szegény mondta, nem tudok, Lucska, én nem tudok mondani románul, akkor én mondom, hát én a nénit nem kínosztatom, jobb, ha én megtanulok magyarul, és akkor Magdi nénivel kezdünk viccelődni, és értsük egyik a mást. Igen, segítettek, aki akart, akkor beszélgetni és tanulni magyarul, lehetett tanulni magyarul, meg lehetett tanulni, de ez ma mai napig így van. Nem mondhatom, hogy különben van. Pláne én, az unokáim, a nagyobb, olyan tisztán beszélget magyarul, de én akartam, hogy ő tudja magyarul. De aki nem akarja, az nem beszélget. Itt is román iskolát végeztek, nem magyar, és akkor ők Kolozsvárra, Vásárhelyre nem mentek. Azért, mert nem ismerték annyira a magyar nyelvet, mert a szülők voltak azok ebben hibások, hogy nem adták magyar iskolába. És megmagyarázom azt is, hogy miért nem adták magyar iskolába. Mert ők román iskolát végezve nem tudtak volna segíteni a gyermekeiken. Magyarul én nem tanultam. Én csak megtanultam beszélni magyarul Szentgyörgyen. Én csak megtanultam, mert magyar templomba jártam, magyarul beszéltek a kollégáim, magyarul kellett beszéljek, mert hogy bementem az üzletbe, és ha kértem románul, hogy vreau și eu 1 kilogram de mere, akkor ültek és néztek, és akkor kérték a másikat, melyik utánam volt, hogy tessék maga, mit akar vásárolni.
És akkor muszáj volt, hogy kellett kérjek magyarul mindent. Úgy tudtam, hogy mikor oda kerültem a szakiskolába, megpürödtem, és néztem magamat a tükörbe, és akkor eljött egy más lány. Udvarhelyről volt az árvaziskolától, és azt mondta, hogy jaj, te nézd meg, ez a majom, hadd nézi magát a tükörbe, de nem tudja megpucolni. És én nem tudtam, hogy mi az, mit jelent, mire mondom, milyen hülyeségeket beszél ez velem. És akkor megkérdeztem egy más kollégámat, melyik Kluzsról volt, és mondom neki, te Kati, mondom, Ildik azt mondta nekem majom, és mondta tükör, mit jelent? És elmondta nekem, visszamondta románul, azt mondja, tudod, hogy mit mondott? Mondom, mit? Te uiți în oglindă ca o maimuță și nu te duce capul să ștergi oglinda. És akkor azután azt mondtam, hogy muszáj meg kell tanuljam a magyart nem csangul beszéljek. Magyarul beszéljek, hogy értsem, hogy ki mit mond nekem. Úgyse értek mindent még. Még nem, de én azért örventem sokat, mikor bekerültem a csoportba, ebbe a miénkbe, hogy én volt kíván még beszéljek magyarul. Már el fogtam felejteni, mert itthon nem beszél senki magyarul, senki nem beszél. És azért örventem, hogy bekerültem, hogy még jut eszembe még beszéljek magyarul. Kívántam, és azért mondtam neked, hogy kívánom, hogy valakinek köszönjek, szervusz! Bodó János, mikor megtudta, hogy illetve hát amikor felnőtt már annyira, hogy kezdte érdekelni, hogy magyar ember létére miért nem tud magyarul, akkor fogta magát, és Jókainak a Mégis mozog a föld című regényét átírta, átmásolta, átolcették füzetekbe, és megtanult magyarul. És egy másik esetem volt a Duma Rózsikáék családjával, ők 8-an voltak testvérek, nem tudom hányan élnek belőle. Egy alkalommal, amikor itt Szándúéknál találkoztak a testvérek, hát nem mind, de legalább 5-en voltak ott, ha jól emlékszem, és Ferenc is ott volt. Komám olyan véletlenül, hogy éppen a fiamnak beírattuk, mert volt egy egyetemista unokatestvérem, aki keresztanya lett, csak akkor, hogy legyen neki társa, beírattuk Ferencet, ne egyedül legyen keresztanya, tehát lett keresztapja is. Utólag megtudtam, hogy katolikus pap létére nem szabadott volna, ő ezt vállalja, de meg se kérdeztük, mert nem volt úgy. És Szándú a családi összejövetelen mondta, hogy ő nem tudom, hogy honnan hozódott elő, de mondta, hogy ő román. És mondom, hát hogy nem, testvérek vagytok? De igen. Rózsika, te mi vagy? Hát ő Csángó, magyar Csángó. Ferenc, te? Ő is az. Hanem nem lehetne katolikus pap, tehát plébános. És akkor Szándó elmondta, hogy bizony ő igaza volt Seres Andrásnak, mert Seres András azt mondta, hogy mindenki az, aminek érzi magát. Ő románnak érzi magát, mert itt az Imaszában, amikor kijött dolgozni, a magyarok kigúnyolták. Kiközösítették, és románnak vallja magát, és annak érzi magát emiatt. És ugyanilyen eset volt a textilgyárban a lányokkal is, hogy amikor bementek dolgozni textiliskolában, nem tudom, fél évig vagy meddig őket tanították, tehát szakképesítést kaptak, és úgy mentek a textilgyárba dolgozni, akkor az iskolában is románul tanultak, egymás között hol így, hol úgy beszéltek, és amikor a gyárba bementek, akkor románul beszéltek először, mert az iskolában román oktatás folyt. És hallották, hogy a magyar munkásnők mondták, most is van meg ilyen megjegyzés, hogy a sok módolóit ide behozzák, és minek hozzák. És ők ezt meghallották, és akkor még azért se szólaltak meg magyarul. És hallottak ilyen-olyan megjegyzést, és a végén nem szólaltak meg magyarul a textilgyárban. Amiatt, hogy őket kiközösítették, kigonyolták. Tehát sokat lehet ártani. Annak idejében volt egy olyan is, hogy mindig mondták, hogy a románok letelepednek ide, és akkor minden román lesz. Hát nem úgy volt, mert mindenki úgy beszélgetett, hogy akart, igaz-e. Akkor vannak a legjobban, amikor nekem azt mondják, hogy
Igen, menjen vissza oda, ahonnan jött, vagy menjen vissza az ő cárájába, de den cárába, ilyent is mondtak. Igen, mert román, hát honnan tudod te, hogy én mi vagyok? Lehet én még magyarabb vagyok, mint te. Ez volt, került el, és volt ilyen, hogy mondtam, én még lehet magyarabb. Az én nevem Pál. Pál csak a magyaroknál van. Akkor miért mondasz nekem ilyen? Egyszer tudd meg, hogy ki vagyok, és azután mondjad, hogy igen, mert a románok így, vagy a románok úgy. Ez. Csak ez attól függ, hogy az emberek hogy vannak, nem tudom, hogy vannak felnövelve. Mert a gyermekektől függ. Volt úgy, hogy kimentek a gyermekek játszani, leszitták olának, azt se tudták mi az, jöttek be, kérdezték, itt, akikkel felnőttek. És akkor jöttek hozzám, és kérdezték, hogy anyuka, mi az, hogy alá? Engem a megélhetés vitt Sepsiszentgyörgyre, és a másik, hogy mindig azért visszavált a magyar közegbe. Szóval nagyon szerettem volna visszamenni valahol Erdélybe, és Sepsiszentgyörgy adta a lehetőséget, hiszen az is egy programnak a része volt, most már utólag könnyű okosnak lenni, és valóban én ott eléggé gyorsan lakást is kaptam, még a Lenin negyednek a szélén, mert én azért akkor elmondottam, én ott napoztam a Lenin negyedből, semmi nem volt, és gyalog átjártunk, ott jártam a gyárba, már végül is az Imoszára kerültem. Én érettségivel mentem oda, mert itthon nem kaptam munkahelyet, és ott indult egy ilyen darukezelői kurzus, és arra mentem, és nagyon sok embert toboroztak tulajdonképpen. Úgy, mint én, nyilván több moldvai is oda került, de mondom, én egyénileg mentem, beiratkoztam ebbe a kurzusba, rá 2-3 évre lakást kaptam, és az meg is volt, egészen 2000-ben adtam el. A műhelyben lent kezdtem a munkások között, mondjuk nem volt könnyű dolog, mert itthon egy évig tanítottam, mint francia tanárhelyettestő voltam, és akkor ott lentről kellett nyomogatni a gombokat, de én komolyan vettem a feladatomat, és a lényeg az volt, hogy minél gyorsabban beilleszkedjem az ottani kultúrába. Ez nem volt könnyű dolog azért, mert én teljesen egy másik kultúrából mentem, magyarul tudtam, inkább értettem, beszélgetni is tudtam, de tájszólásba, tájnyelvbe, és nagyon sokszor kinevettek, ez nagyon rossz volt. Én azt gondolom, hogy ez sok moldvai magyart ezzel elriasztottak a magyar nyelvtől, hogy nem volt olyan könnyű beilleszkedni. Nyilván mi egy más helyről jöttünk, más kultúrából. Nekem még annyi szerencsém volt egy érettségim, és én a munkásoknak megmondtam, hogy sokat viccelődnek velem, de úgy, hát székelyek értik, hogy kell az embert leteremteni a fekete földre. Én nagyon szívesen beszélgettek magyarul, de akkor ne nevessenek ki. És nyilván leghamarabb a trágárszavakat tanultam meg, azokat tudtam itthonról, és akkor úgy válaszoltam vissza. Előfordult a városba, és az elárusítónőtől kértem kenyeret magyarul, úgy, ahogy én tudtam, én egyet kenyeret, gondolom egy esfertet mondtam, és rám nézett, és visszaválaszolt románul, de szerencsére nem tudott románul, ezek nagyon fájtak, de aztán úgy gondolkodtam, hogy hát azért valamit ki kell találnom, és elég gyorsan kitaláltam a dolgokat, mert felkaroltak az ottani értelmiségiek. És én eléggé gyorsan, nyilván itt évekről is van szó, beiratkoztam egy ilyen népfőiskolába, ahol Gazda Klára tanított, és Korsa Szántó Vilma, ott voltak az újságírók, Sima Erzsébet, akkor a tanárnőkre emlékszem a zeneiskolából, szóval a gyáron kívül elkezdtem egy párhuzamos másik életet élni, ahol már értelmiségiekkel találkoztam, és az kompenzálta. Na de én ezt tudom, hogy ezt minden csángó nem tehette meg, az nagyon jó volt. Az egy más világ volt, ahol nyilván nem csak a
népi kultúráról beszélgettünk, ma arról volt szó, hanem egész más dolgokról, és ott azért elég gyorsan behoztam, és kezdtem megérteni, hogy mi történt itt Moldvában, amikor emberek jöttek ide meglátogatni, hogy azok végül is néprajzosok voltak, és nem mindenki volt kém, és a népi kultúra iránt érdeklődtek, szóval elég gyorsan azért próbáltam ezeket helyre rakni, ezeket a dolgokat, és akkor úgy megtaláltam a helyemet, hogy végül is mi van velem. Mindig tudtam, hogy mit akarok, miután érdeklődöm. Utána szép lassan elkezdtünk színházba járni, és tudom, hogy jött a húgom, ami még tanult Pusztinában, jött a barátnőm Brassóból, és akkor olyanokat csináltunk, hogy elmentünk színházba. Még szerencsénk is volt, mert Több sincs királyfit láttuk először, sose felejtem el, és azon szórakoztunk, hogy mi írja, hogy a mai moszó. Mert mi az ABC-t nem ismertük, a magyar ABC-t, az műsor lett volna, de mi moszort tudtunk. És a moszor nekünk egy ilyen tekercs valamit jelentett románul, hogy ívett a dolog, hogy az itt valami nem stimmel, de azért úgy nézegettük, hogy még meg is győztük magunkat, hogy tényleg a mi nyelvünk az itteni magyar, ez nem magyar nyelv, de azért próbáltunk nagyon illeszkedni, úgyhogy elkezdtünk színházba járni, amennyit értettünk, annyit elvettünk, kész, nem. Szóval mindenképp próbáltunk beilleszkedni. Utána azt is megkíséreltük, hogy tanuljunk magyarul. És Őszerős Pétert kértük fel, gondoltuk, vagyunk hárman, közben a brassói barátnőm és bejött Szentgyőrre, ott dolgozott, és közben a húgomat is kivittem Szentgyőrre, ő Mújnestén dolgozott, ő is kért, ő a Jájába kezdett el dolgozni, és azt hiszem még együtt is laktunk hárman, és gondoltuk, hogy hárman azért a csapat vagyunk, és keresünk egy magyar tanárt, mert éreztük, hogy ez kellene nagyon nekünk. És Őszerős Péterhez mentünk, de azt mondta, hogy nekünk már késő. Hát szegény, ha tudna, én azután még egyetemet végeztem, és akkor voltam 20-valahány éves. Úgyhogy nagyon letörtek a szárnyunk, mikor azt mondta, hogy mi már öregek vagyunk, és nekünk késő, de nem adtuk fel. Jut eszembe, az azért sokat mondó, hogy az első Csángó Egyesület Szentgyörgyön jött létre. Szóval azt jelenti, hogy volt egy közösség, volt egy kis akármi. Hát most tudom, kik voltunk ott, mert tudom, én is benne voltam. De mégis az azt jelenti, hogy ott azért valakik fent tudtak maradni. És meg tudtak maradni, és ez a Szentgyörgyieknek köszönhető. Én azt gondolom, hogy Sepsiszentgyörgynek, igen, ezt nagyon visszamegyek, de Sepsiszentgyörgy sokkal nyitottabb város, mint Csíkszereda. Identitás dolgába is, kultúra dolgába is. Én katolikus vagyok, de Szentgyörgyön érződik, hogy vannak reformátusok is. Nyitottabb a város, és ott a csángóknak is több esélyük volt, hogy megtalálják ezeket a szállakat. Csíkszeredában nem nagyon talált meg senkit. Mind gondolkozott édesapám, hogy mi is lesz velem most, hol fogok dolgozni. Balgóban el fognak elfogadni, mert magyar iskolát végeztem. Akkor azt mondja, hogy beszél a primárról, hogy vegyenek fel a primeréhez, én úgy mondom Csángóul, igen, hogy ott valami alkalmazottnak. És közben aztán megegyeztünk úgy, hogy elmegyek Magyarországra, és mint helyettesítő tanár fogok tanítani. És így is lett. Ott voltunk 2 évig együtt, aztán 63-ban összeházasodtunk, és közben én elvégeztem magánúton Jászba az óvónő képzőt. És ott véglegesíteztem is. 2 éves volt, elvégeztem, és ott véglegesítőt is letettem, és utána kerültem, mint óvónő. De azt nem felejtem el, mikor Kolozs eljárt Klizsére, akkor megkért szépen, hogy Rózsika, Csicsoni, megkérem szépen, hogy ezekkel a gyerekekkel most egyet jót játszottunk. És akkor a zöldfű a lábam alatt ügyesen, mert én közben ezeket a gyermekekkel játszottam, de nem tudta senki. És akkor a lánc, Eszterlánc, és akkor mit tudom én, bujócskáztunk, és mind magyar kicsi mondókákat tanítottam nekik, és a szülők úgy örventék.
úgy örventék. Ma hazamegyek, bármikor. Az utam le vagyok állítva vagy a tanítványaimtól, vagy a szülőktől, amelyek még élnek. És azt mondták, Rózsika, meg nem tudjuk soha köszönni a Jóistennek, hogy visszarendelte ide Kenteket, azért, hogy a gyermekeink is halljanak egy magyar éneket, játszodjanak magyar játékot, és még van egy szót szóljanak magyarul is.